630 hektárt művelünk meg, de ebből 440 az, amit saját kockázatra művelünk, tehát a költsége, ráfordítása és a hozama az bennünket illet, valamint ennek a támogatási része. A növényi kultúrák száma ebbe az évben több mint 7 növényt termeltünk, cukorrépát, buzát, árpát, az árpában tavaszit is, őszit is, emellett van még popcorn kukorica, takarmány kukorica, vetőnapraforgó és borsó is. Viszonylag későn kezdtük meg a gazdálkodást 2003-ba, ezért már sajnos nem a legjobb minőségű földek jutottak nekünk. Itt Zimány térségében átlagban 20 aranykoronásak a földek, erodált meg a kevésbé erodált részek váltakoznak a talajainkon. Sajnos változatos a talajnak a kémhatása is, táblán belül is komoly szórások vannak. Rögtön az első évtől kezdődően, ahogy megkaptuk a területeket, olyan műtrágya féleségeket választunk, ami tovább nem rontja a talajnak a kémhatását. Természetesen foglalkozunk meszedéssel is, és foglalkozunk ezen túl még méztrágyázással is, tehát egy egyéves hatású méztrágyázással, valamint óriási gondot fordítok arra, hogy a talajéletet rendbe tegyük. Én azt gondolom, hogy már a második évben érződött a baktériumoknak használatának a hatása, de ugyanakkor meg elégedetlen is voltam, mert én a legelső pillanatban a Buza Lajossal abban állapodtam meg, hogy én szeretem ezeket a készítményeket, de én sokkal jobban szeretném, hogyha talajspecifikusak lennének ezek a készítmények. Tehát konkrétan jöjjenek ide, nézzék meg az én talajaimat, mert azt gondoltam, hogy még a barna erdő talajoknál sem mindegy, hogy ez a talaj ez Sopronba, vagy pedig itt Somogy megyében jött létre, különbözőségeket gondolok közte, és hát tulajdonképpen azt gondoltam, hogy ha talajspecifikus az a baktérium, akkor mindenképpen nagyobb segítséget tud majd nekem nyújtani, mint egy sima általános baktérium készítmény. Hála Isten, kutatók is ráéreztek arra, hogy talajspecifikus baktériumcsaládot kell kifejleszteniük, és hát 2013-ban kaptam meg egy több terményre alkalmazható, több talajra alkalmazható készítmény kísérletre, és ezek a kísérleti eredmények arról győztek meg engem, hogy tulajdonképpen igazunk lett, mert ez az új készítmény minden egyes más baktériumkészítményt megvert, a terméshozamok területén értékelhető különbséget tudott produkálni, és mint utólag kiderült, ennek a neve lett a Biofil. A kísérlet évében, amikor több készítmény egymás mellett volt alkalmazva, akkor fizikailag láttuk, hogy nagyobb volt a növény, nagyobb volt a hüvelye a borsónak, nagyobb volt a hüvelye a szójának, a kukoricába is nagyobb csöveket láttunk, a napraforgóban nagyobb tányérok keletkeztek. Isten igazából most vagyok bajba ebbe az évben, mert minden tavaszi kultúra az már biofiles kezelést kapott, de mivel nincsen kontroll hagyva, ezért nem tudom, hogy hogyan viszonyul az egyéb készítményekhez, de a mostani állapot szerint nagyon meg vagyok elégedve. Én úgy gondolom, hogy ezen a répán is látszódik, hogy ez egy nagyon jó készítmény, ez a Biofil. A kísérleti eredmények tapasztalatai alapján csak Biofilt használok 2014-ben. Annak kell lenni a célomnak, beszélhetünk cukorrépától napraforgóig, kukoricán, buzán keresztül, szinte minden kultúránál, azt, hogy megpróbáljuk egy homogén állományt előállítani. És ez a homogenitás, ez nagyon fontos elsősorban a minőség érdekében, de ugyanakkor a hozam érdekében is fontos. Tehát ebben látom az elsődleges használatát, hogy homogénné tudom tenni az állományt. Én azt gondolom, hogy rendszerbe kell gondolkodni. A Biofil az az én termelési rendszeremnek egy része. Tehát éppen úgy figyelnem kell a talajművelési rendszeremre,
éppen úgy figyelnem kell a vetőmag kiválasztásra, a tápanyaggazdálkodásra, mint eddig, csak azt tudom, hogy ha ezt az anyagot, ezt a baktériumkészítményt használom, akkor nagyobb esélyem van a magasabb hozam elérésére.